Nézzünk magyar ételeket, és kíváncsi vagyok a te véleményedre is. Halászlé az első. Ez nem a kedvencem, de azért szeretem, úgyhogy legyen egy erős 7-es. 7. Következő gulyás. Az valahol a toppon lesz. Szeretem főzni is és enni is, úgyhogy legyen... Hát ennél jobb nem nagyon lehet. Ha csak nem néhány édesség, legyen ez az első. Kürtös kalács. Toppon lesz, én nagyon szeretem a kürtös kalácsot. És főleg a fahéjas kürtös kalács a kedvencem, úgyhogy ez legyen egy 3-as. Harmadik. Lecsó. Édesanyám lecsója nagyon finom, bár én ezt készíteni nem szeretem, de enni nagyon. Legyen ez a második. 2-es. Hortobágyi palacsinta. Megmondom őszintén, annyira nem szeretem a krémes dolgokat, úgyhogy ez 10-es lesz. Lángost nagyon szeretjük, mondjuk, hogy közepes legyen 5-ös, lehet, hogy még lesz valami jobb ennél. Dobostorta, ahogy látjátok, szeretem az édességeket, és ez az egyik kedvenc magyar édességem, a dobostorta, úgyhogy ajánlom, hogy próbáljátok ki. Somlói az jó, de semmi extra, úgyhogy ez 9-es lesz. Töltött káposztát is szeretem, de nem a kedvencem. Paprikás csirke pedig egy erős középmezőny. Mehetett volna talán a lángos fölé, de így is jó lesz. Írd meg te is a véleményed. Egyet értesz?